Mit szólnál hozzá, ha járnánk? Édesem, mi nem járunk, mi együtt élünk. Mit szólnál hozzá, ha járnánk párkapcsolati workshopra? Hová? Tudod, ahol elmondják, hogy mindig nekem van igaza. Neked van igazad. Tudom, mit legyen. Nézzük meg, hogyan leszel masinista az érzelmi hullámvasutadon. Ó, egy párkapcsolati kalandpark, ahol egymás számára mi vagyunk a fő attrakció. De most komolyan, tanulunk valami újat magunkról és egymásról. Hm? Uh-huh.